Jean Twenge amerikai pszichológus iGeneráció című könyvének a lényege 3 mondatban. 1. Az 1995 és 2012 között született tinédzserek a korábbi generációkhoz képest idősebb korukig késletetik a felnőttes tevékenységeket, több időt töltenek okostelefonokkal és közösségi médiával, mint könyvolvasással és tévézéssel, kevesebbet találkoznak, és mentális egészségük a 2010-es években gyorsan romlott. 2. A tinédzserek mentális egészségének új krízise lehet, hogy a több képernyőidőre vezethető vissza, mivel az közvetlenül és a találkozásoktól elvett idő miatt közvetetten is boldogtalanságot és depressziót okozhatott. 3. A megoldás javaslatok közt szerepel a minél későbbi, szabályozott okostelefon használat, azon közösségi média appok használata, ahol kisebb a közönség és eltűnnek a posztok, a társas tevékenységek támogatása és a mentális problémák komolyan vétele. További infók a teljes podcastben.